az ifjúsági találkozó megnyitójára megjelent, körünkben megjelent dr. Fazekas Sándor földművelésügyi miniszter, országgyűlési képviselőnket. Nagy tisztelettel köszöntöm és bemutatom Karcagváros polgármesterét, Dobos László urat. És természetesen szeretettel köszöntöm miniszter úr kedves feleségét, Fazekas Irénkét. Szeretettel köszöntöm és bemutatom Karcagváros önkormányzat jegyzőjét, Rózsa Sándor urat. Kedves feleségét, Rózsáné Bodnár Mariannát. Szeretném bemutatni Pánti Ildikó képviselőasszony, Karcagváros képviselőjét. Szeretném bemutatni dr. Temesvári Tamást, kedves feleségét, a Karcagért közalapítvány elnökét. Engedjék meg, hogy elsőként felkérjem Karcagváros polgármesterét, Dobos László urat, köszöntse a kedves vendégeinket. Tisztelt miniszter úr, elnök asszony, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves fiatalok! Nagyon-nagyon nagy öröm számomra, hogy ilyen sok fiatal találkozhatok a mai megnyitó este alkalmával, mert itt még a felnőttek is fiatalok, meg megfiataloddak a sok diák mellett. Remélem ezzel egyetértenek a hölgyek és az urak is, vagy ha még nem érzik így, a program végére biztos, hogy így fog alakulni. Hiszen olyan rendezvény lesz, ami egy kikapcsolódást fog adni mindenkinek, legfontosabb módon ismerkedést egymással. Remélem, hogy mókakacagás és barátságok fogják átszőni ezt a négy napos találkozót. A szervezők, a Karcagi Testvérvárosaiért Alapítvány elnöke, munkatársai, mindenki, aki ezen dolgozott, szorgoskodott, azon van, hogy mindenki jól érezze magát az elkövetkezendő időszakban. Tisztelt jelenlévők, valóban sokszínű lesz a program, és kívánom, hogy mindenki érezze jól magát itt Karcagon, érezze jól magát a programokon. Valószínűleg a fiatalok sokkal jobban várták ezt a tábort, mint fogják várni szeptember 1-jét, szent meggyőződésem. El is kell ezt még egyelőre felejteni. Maradjunk még a nyárnál, a vakációnál, és és a vakáció minden örömét élvezzétek ki, élvezzük ki közösen ezen alkalommal. Nagyon-nagyon jó és kellemes itt tartózkodást kívánok mindenkinek, érezze jól magát, mindenki vigyázzon magára, és a versenyeken pedig sok sikert kívánok minden csapatnak. Látom, hogy könnyen meg lehet különböztetni a csapatokat, a településeket. Örülök, hogy itt vannak a testvértelepüléseink, diákjai, pedagógusai, kísérői, karcagiak pedig biztos vagyok abban, hogy nagyon jó vendéglátók lesznek. Nagyon jó szórakozást, nagyon jó programokat kívánok. Köszönöm, hogy megtetszettek hallgatni. Dr. Fazekas Sándor, földművelésügyi miniszter urat, országgyűlési képviselőket, nyissa meg a négy napos ifjúsági találkozónkat. Kedves gyermekek, tisztelt hölgyeim és uraim, kedves vendégeink, szeretettel köszöntök mindenkit. Kedves gyermekek, elsősorban hozzátok szeretnék szólni. Isten hozott benneteket itt Karcagon, a Nagykunság fővárosában. Szeretettel fogadunk benneteket a délvidékről, Bácskosútfalváról, a felvidékről, Szepsiből, Erdélyből, Székelykeresztúrról egyaránt. Én itt elvallom azt, és azt hiszem, hogy ezzel ebben a teremben különösen nem vagyok egyedül, hogy mi magyarok bárhol, bármely részén éljünk a világunknak, a Kárpát-medencének, otthon vagyunk. Mert az ország határai azok állandóak. Magyarország határai, szépen a Kárpátokon körbe jól láthatóak, az állam az változott. Sokszor változott a történelem folyamán, de Magyarország az van, áldalatok él, áldalatok van jövője, a szívünkben, a lelkünkben ott a helye. Ez az az érzés, ami összeköt bennünket. Összeköt bennünket, amikor a himnuszt énekeljük, amikor a televízióban nézzük az államfőt, megnézzük a futballmeccset is, amikor a népdalokban és a néptáncokban gyönyörködünk, és akkor is, amikor ebben a körben együtt vagyunk. Együtt vagytunk.
Én kívánom azt, hogy ez a néhány nap, amit együtt töltötök, erősítse az összetartozás érzését, ismerjétek meg Karcagot, a nagykunságot, egymást, barátkozzatok, szövődjenek olyan kapcsolatok, amelyek akár egy életen keresztül végig is jelentek. Én ezen gondolatok jegyében kívánok kellemes távolzást. És szeretném megköszönni mindazoknak a segítséget, akik lehetővé tették azt, hogy ez a távol létrejöjjön, hogy ez a találkozó létrejöjjön. Legfőképpen a Karcagváros testvérvárosaiért alapítványnak, elnökasszonynak, az ő segítőinek, a Szerencsejáték Kertjének, amely jelentős összeggel támogatta ezt a programot, Karcagváros az ODP-nek, amely szintén kivette a részét a támogatásból, és minden kedves önzetlen segítőnek, alapítványoknak, egyesületeknek, magánszemélyeknek, adománytevőknek, akik hozzájárulnak ahhoz, hogy ez a néhány nap tényleg kellemesen úgy teljen el, ahogy ez a nagykönyvben meg van írva. Én még egyszer kívánok kellemes barátkozást, hasznos időtöltést, és azt, hogy a magyarság élménye, az megjelenjen a számotokra, ott legyen a szívetekben, amikor itt vagytok velünk, és az őrizzétek is meg a későbbiek során. Ezen a távot megnyitom, a találkozót megnyitom. Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönöm Dobos László polgármester úrnak és dr. Fazekas Sándor miniszter úrnak ezeket a gyönyörű szavait. Nagyon nehéz megszólalni, főleg, hogy végignézek rajtatok, és a piros-fehér-zöld színben megjelentetek, ahogy megbeszéltük, a karcagiak a kunkék színnel képviselik magukat a táborban. Én annyit szeretnék kérni a további programmenetben, megkérem elsőként Szepsi testvérvárosunkból érkező vendégeinket, a szószóló mutatkozzon be, honnan jöttek, hány fővel érkeztek, legyen kedves, fölkérem. Novák Andrea vagyok, a Szepsi csapat vezetője. Négy iskolából jöttünk, az Észak utcai, akkor a Hadsereg utcai általános iskolába, akkor a Szlovák gimnáziumból a 8 osztályosból jöttek gyerekek, 5-5 fővel, és a legújabb iskolából, ahol én is tanítok, a Sarkaházi Egyházi iskolaközpontból 4 gyerekkel jöttem, így, hogy a mi csapatunk 24 fős. Röviden ennyi. Tisztelettel köszöntök mindenkit Páskus útfalva nevében. Én magam nevében is és a csapat nevében is nagyon köszönjük a vendéglátóknak a lehetőséget, hogy itt lehetünk. Moravicáról Bácskos útfalvához jöttünk 17 diákkal, akik az Időskovás Gyula általános iskolának a tanulói, és további felnőtt kísérők vagyunk itt egy 5-6-an körülbelül, ahogy számolom. Igazából a településről annyit kell tudni, hogy Vajdaság északi részén fekszik, Telecskai dombokon. Mi Jászok kunok vagyunk, Kunságból, Jászságból származtunk oda le. 1786-ban hagytuk el ezt a vidéket, Karcagot, Jászkísért és most összekevertem Kómadarast. És hát mi megpróbáltuk megtartani ott a magyarságunkat, és azon is vagyunk, hogy erősítsük és valahogy ott maradjunk. Minél többen próbálnak sajnos megélhetést találni kicsit nyugatabbra, főleg, hogy megnyíltak a lehetőségek. Településünket most papírok szerint olyan 5000 fő fölötti lakosságszám lakja. Sajnos ez a valóságban már nem így van. Szerintem sokkal kevesebben maradtunk. Homogén településről van szó, nemzetiség összetételét tekintve megkockáztatom, hogy 97-8%-a is tiszta magyar település. Iskolánkban csak magyarul folyik az oktatás, ami Vajdaságban nagyon ritka számba megy. Hát röviden talán ennyit, és majd még a napokban tudunk barátkozni, ismerkedni, és aztán itt jó érzésekkel együtt hazamenni mindannyian. Köszönöm. Jó estét kívánok, sziasztok! Jó estét kívánok, miniszter úr! Székely Keresztúrról vagyunk, Románia kellős közepéből. Ezt még többen mondják, hogy kellős közepe, de mi is azt mondjuk. 20 gyerekkel jöttünk a három iskolából, Petőfi Sándor, Orbán Balázs és Berde Mózes iskolákat képviseljük, 6 felügyelővel. Köszönjük szépen a meghívást, a lehetőséget, hogy itt lehetünk, és reméljük, hogy egy tartalmas hétvégét töltünk itt. Köszönjük szépen! Nagyon sok szeretettel köszöntjük vendégeinket.
24 diák és a hozzájuk tartozó pedagógusok, és még azok a plusz segítők, akik részt fognak venni ezen a 4 napos rendezvényen. Több iskolából érkeztek tanulóink, így szeretném elmondani, hogy honnan is. A Kovács Mihály Általános Tagiskolából, a Kiskulcsos Tagiskolából, a Református, a György István Katolikus Iskolából és az Arany János Általános Iskolából azonos létszámú csoportokkal érkeztünk. Nagy izgalommal készültünk erre a rendezvényre. Számunkra is egy különleges lehetőség, hogy részt vehetünk egy ilyen testvérvárosi találkozón. Azzal, hogy házigazdák vagyunk, meg még nagyobb a izgalom és a felelősség, és reméljük, hogy jó házigazdák tudunk lenni, és olyan barátságok tudnak szövődni ezen a szűk 4 napon, amelyek későbbiekben is lehetőséget teremtenek arra, hogy valamilyen úton találkozzunk egymással. Mindenkinek kívánunk nagyon szép hétvégét, és a jó idő mellett igazán kellemes időtöltést. Köszönöm szépen a bemutatkozásokat, és annyit szeretnék elmondani, hogy most már megkezdődött az ifjúsági találkozó. Mindenki érzi, hogy izgalommal tölti el, a várakozás percei vannak, hogy hogyan tovább. Hát a vacsorával folytatjuk most. Jó étvágyat kívánok a vacsorához. Azt követően visszamegyünk a kempingbe, ahol filmvetítés van. A gyermekek választottak csúcsformában ezt a filmet. Hát szerintem csúcsformában vagyunk, úgyhogy egy nagy tapsot kérek mindenkinek, és köszönöm szépen! Jó szórakozást, jó pihenést, barátkozást, minden szépet és jót kívánok a hétvégére! Köszöntöm nézőinket, a hétvégén egy határon túli találkozó zajlik most Karcagon. Dr. Fazekas Sándor főnősi miniszter úr köszöntötte a tábor résztvevőit. Azt gondolom, hogy egy jó érzés volt oda most bemenni, hiszen itt mindenki barátkozik, vannak a testvérvárosainkban is, és ott ilyen nagy zsongás van oda bent a gyerekek és a felnőttek részéről. 100 résztvevő van, felnőtt kísérőkkel, nagyon sok gyermek határon túlról itt Karcagon most a hétvégén. A Karcagváros Testvérvárosait Alapítvány szervezte ezt a programot. Székelyföld, Székelykeresztúri, a Felvidékről Szepsi és a Dévidékről Bácskasúr falva gyermekei vesznek részt, és karcagi vendéglátók is. Aktív az alapítvány, az elmúlt években mindig máshova, más határon túli területre vitte karcagi gyermekeket, és most az ottani barátokat hívták vissza. Ez egy olyan tábor, amelyet önkéntesek szerveznek, adománygyűjtés volt. Ezúton is szeretném megköszönni a Szerencsejáték RT és a OTP Wolf László segítségét, illetve a sok adományt, a sok önkéntes munkát, mindazt, ami lehetővé tette, hogy ez a mostani tábor megvalósuljon. A strandfürdő területén részes benne az önkormányzat, a fürdő üzemeltető vízmű, az Essen Kft. Is, és még jó néhányan mások is, önkéntes karcagi pedagógusok, szülők is segítenek abban, hogy a város megismerése, a fürdőzés, sport, barátkozás, maradandó élmény nyújtson a gyermekeknél, és erősödjön az a összetartozás tudat, amely bennünket, magyarokat összefog 1100 éve itt a Kárpát-medencékben, a határok változásától függetlenül. És hát azért a kulináris élvezeteket is beszéljünk erről, és hiszen vasárnap egy főzőnap lesz, ahol különlegességeket lehet majd megkóstolni, és neves főzők lesznek. Előttem is vannak még titkok a programban, segítkezek majd egy gulyás főzésében, erről már volt szó korábban is, hogy igazi jó karcagi alföldi gulyás készüljön. Ez lesz a főmenü, de más dolgok is készülnek. Azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy ezt továbbvinni, már volt pár évvel ezelőtt egy hasonló tábor, de ilyen nagy létszámban én nem emlékszem, hogy lett volna.
Visszatérő ez a program, épp úgy, hogy a karcagi gyermekek is részt vettek, például a moravicei táborban voltak, Székelykeresztúron, iskolai kirándulások voltak Szepsiben és a többi magyar testvérvárosban is. Ezt a sorozatot erősíti, fontos, hogy ne maradjon abba, és így a gyerekek között akár élete szóló barátságok, élete szóló élmények is létrejönnek, ez mind gazdagítja a gyermekkort, a fiúkort, és utána szerintem segít őket abban, hogy eligazodjanak a mi magyar világunk gyakran tekervényes dolgaiban. Reméljük így lesz, köszönjük szépen! Köszönöm! Dobos László polgármester úrral beszélgetünk erről a táborról, amely a határon túli testvértelepüléseink gyermekeinek és felnőtteinek van. Azt gondolom, hogy példaértékű, hogy így is tartjuk a kapcsolatot a testvérvárosainkkal. Hát régóta megfogalmazódott már bennük az, hogy elsősorban a fiatalokat kell különösen megszólítani, hiszen testvérvárosi kapcsolatokat, szálakat ők fogják továbbvinni, ők fogják tovább erősíteni. Ez a tábor is ezt a célt szolgálja, mint ahogy ugyanezt a célt szolgálja az a bizonyos sportvetélkedő, ami minden évben megrendezésre kerül különböző testvértelepüléseken. Hát ez az első ilyen kezdeményezés Karcagon. Nagy reményekkel nézünk, vágunk a tábor elé. Én úgy gondolom, hogy a tervezet alapján bizonyára jól fogják magukat érezni a gyerekek, és valóban komoly, akár életre szóló barátságok is kötődnek közöttük. Itt az alapítvány szervezi magát az egész rendezvényt, de azért itt látunk rutinos pedagógusokat, akik azért gondoskodnak majd a karcagi csapatban arról, hogy mindenki jól érezze magát, és tényleg nagyon hasznos legyen. Viszont a vasárnap egy picit nem a sporti, hanem egy picit az étkezések megismerése, tehát itt különböző ételek fognak készülni. Ez is fontos, hogy egymás kultúrája mellett ezt is megismerjék. Sok segítő van, és a jól képzett pedagógusokra egy táborban mindenképpen szükség van, amellett, hogy valóban a kuratórium tagjai nagyon keményen dolgoztak a szervezési időszakban, és szerintem a 4 nap alatt is minden érzékszervük rá fog tapadni erre a táborra, és nyilvánvalóan azon lesznek, hogy minden flottul menjen. Sok színű a program, és ebben van a sport mellett valóban egy olyan rész is, amikor egymás ételein keresztül lehet megismerni a testvértelepülésen lakó felnőtteket, gyermekeket, tehát lesz egy ilyen kis főző bemutató is, meg nagyon sok minden, ami szerintem vonzóvá tehet egy ilyen tábort. Én abban biztos vagyok, hogy a gyerekek jól fogják magukat érezni, remélhetőleg az időjárás is jó lesz, és segít bennünket ahhoz, hogy egy sikeres tábor zárhassunk majd hétfőn. És hát azt gondolom, hogy utána pedig nem zárul le a hétfővel ez a tábor, hiszen a gyerekek egymás között majd biztos e-maileket váltanak, fotókat cserélnek, és elindulhat egy még nagyobb kapcsolat a családokkal is esetleg. Hát ez bizony így van. Máshol már volt, Bácskos úr falván rendszeresen szerveztek ilyen táborokat, és hát én emlékszem, már most felnőtt, akkor még gyerekekre, akik folyamatosan leveleztek, azóta is leveleznek a legkülönböző formában természetesen. Ez így van rendjén. Reméljük, sikeres lesz az időjárás és kedves lesz. Köszönjük szépen! Sok sikert kívánok a szervezőknek, és nagyon jó hangulatot kívánok az itt tartózkodó felnőtteknek és gyerekeknek egyaránt. Thank you.
Egyébként, és annó nagyon-nagyon sokat táboroztattunk karcagi gyerekeket nálunk, úgyhogy onnan is keveredtünk mi ide ennyi év után. És hogyha már én szépen bemutatkoztam, akkor szeretném kérni, hogy ti is mutatkozzatok be, úgyhogy háromra, három! Ó, de vérszegény volt apám! Hát az vérszegény! Jó, szóval akkor még egyszer, egy, kettő, három! Oké, a feleségét már így most már tudom. Jó, viszont én úgy tudom, hogy négy helyről is érkeztetek. Ugye? Igen, négy. Négy, jó számoltam. Ennyit azért még értek a matekhoz, többet azért már nem nagyon. Jó, tehát arra kérnélek benneteket, hogy háromra mindenki jó hangosan kiabálja majd azt, hogy honnan érkezett, hogy halljuk, hogy honnan is jöttetek a legtöbben, és kik a leghangosabbak, hogy a mai délutáni versenyben kik is a legesélyesek arra, hogy nyerjék ezeket a játékokat. Jó, tehát akkor egy, kettő, három... Jól van, hát ez eléggé egyenlő volt, nagyon ügyesek voltatok. Nagyon szuper. Na most látom, gondolom mindenki úgy vagytok elhelyezkedve, ahonnan jöttetek ilyen kis klikkekbe, úgyhogy arra kérek mindenkit, hogy keressen magának majd egy párt, még nem, még maradtok a helyeteken, de olyan párt, akivel nem egy helyről jöttetek, tehát nem szabad a karcaginak a karcagival összeállni, hanem valakit, aki szimpatikusnak tűnik, jó? Gyorsan keressetek egy párt. Ha bemutatom, ketten vagytok, ugye egy pár az két személy. Na most! A párnak az egyik tagja, az lesz a fa. Válaszoljátok ki, ki lesz a fa. A fa így áll, fa így könnyű csökkezés. Másik fél pedig lesz a vaddisznó. Vaddisznó, és mit csinál a vaddisznó? Na, mi az ember? Hozzátörpölözik a fához, Erik. Gyerünk, hozzátörpölözik. Kis vaddisznó, gyerünk, vízkednek a fához. Gyerünk! Jaj! Most következik a csehkét!
gyere! Úgy, hogy ismertjél ötnek a latinnak, pásult csak el! Hogy kezdődök közben? Jó, és ugyanúgy a barát mit csinál? Pacsizik el! Pacsizik! Na gyerünk, pacsi! Jó, szuper! Megjegyeztétek jól, hogy ki van? Jó. Akkor elindulunk majd sétálni. Sétálunk. És találunk a halócsapós barátok. Mit csinálunk halócsapós barátok? Ciao! Egy halócsapós barát van. Jó. Hogyha megvan az halócsapós barát, akkor gyors keresétek meg megint a felőcsapósat és ezt a csapjuk. Most amikor itt sétálunk, akkor eszünkbe jut, hogy kéne egy, na milyen barát, egy lábbal rugós barát. Mit csinálunk? Nem megtudok szépen. Összeütjük a lábunkat, így elvesztünk. Azt hiszem, ne kell rúgni. Nem, ennyire azért nem vagyunk kemények. Lábbal rugós barát. Mindenkinek megvan? Akkor most megkeressük, ki volt az alulcsapósat, ki volt az alulcsapósat? Jó, szuper! Akkor gyorsan a felülcsapósat, felülcsapósat! Ez az! Jó! Akkor most figyeljetek, komolyodik a dolog. Keresni fogunk egy... Ranciálus barátot? Egy halászbarátot. De akár az... Halászbarát, amit csinálunk? Legyél a halászbarát. Az egyik, egyikőtök eldobja a pecát. A halacska meg utána kap. Úgy jó, de figyeljetek! Dobok! Ó, jó! Mindenkinek megvan a halász barátja? Akkor megkeresik, hogy a halász barátot hol vagy barátok! Gabi! Nem lehet a barát! Nem lehet a barát! Nem lehet a barát! Jó, ha ez megvan, akkor álljunk vissza szépen egy körbe, és mondom a következő játékot. Nem a Mőbába, nem Csigába, hanem szép körbe. Akkor azt mondom, hogy jobb láb, zöld. Zöld. Nem a fűnek számít, csak a felsőitől. Papírolló! Na, gyertem! Tojás! Mindig azzal, aki
tojásot, és nyer! Csirke! Tovább fejlődik, és csirke lesz, és megy tovább, csirke, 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 csirke. És mi történik? Figyeljetek! Találkozik egy csirke! Kövös papíron, lopta! Csirke tovább alakul, és mi lesz belőle? Sas, na és ki nem találjátok, mi lesz? Találkozik! Vissza, nem fejlődünk visszafele, mert akkor itt lennénk estig, de tovább fejlődünk utána majommal. Igen, a sasból nem tudjátok, hogy a majom lesz a következő. Nincs itt biológia, ugye? Jó? Két majom találkozik, és mi lesz? Játszanak kőpapírolló. És aki nyár, abból stramgyerek lesz, és mit csinál a stramgyerek? Leül ide és bulizik, és szurkol addig a többieknek, jó? Indul a játék! Vagy hogy milyen a hangom, úristen, hanem arról, hogy zúzunk el, és jól lesz, és énekünk egyet. Arita, valaki itt ismerés, mert fogunk hozzá egy alapritmust csinálni, tehát hogyha még nem ismeritek ki engedni a baritonos és szoprán gyönyörű hangot, akkor nem elvégyünk. Elvárok, hogy mindenki meg tud csinálni. Nagyon nehéz lesz, figyeljetek! Összeüt, tenyér, rájuk lám. Na most jön az éneklős. Én fogok énekelni egy sort. Nagyon komoly, figyeltek, ti utánam éneklitek. Aztán én éneklek egy sort, ti utánam éneklitek. És utána én mondom az utasításokat, és majd rájöttök, hogy mi benne a nehézség, jó? Tehát akkor hogy is csináltuk? Nem gyorsítunk, mert ilyen gyorsan nem tudunk ám énekelni. Tíz kicsi néger! Tíz kicsi néger! Holz and Roger! Holz and Roger! Erdőbe mentek! Erdőbe mentek! Jól énekeltek! Jól énekeltek! Le! Aléra! Le! Aléra! A tíki tábítóba! A tíki tábítóba! Alero, vero,
kötelező lesz. Kérdésekre kell válaszolnatok. A csapatotokból, figyeljetek, mert utána nem fogom kétszer elmondani, és nem fogjátok érteni, jó? És utána hátrannyal indul a csapatotok, azt meg gondolom nem szeretni. Tehát, csapatból egy ember kijelöltök. Kiszalad a segítőhöz. Elszalad a kérdésért, az elsőért. Elveszi tőle, visszaszalad a csapathoz, középre beadja, megoldjátok. Amint kész vagytok vele, visszaszalad, odaadja, jön a következő kérdése. Aki szalad, válthatjátok, ha álfárad, simán lehet folyamatosan váltani, hogy mindig más szaladjon, jó? Nem kell ugyanak. Ahogy nézem a máskosítval, vagy a futóval. Yeah.
de senki se szállt, senki se hív, pedig rád vártam, hogy csöngess a szó, vagy fárasz, hogy halljam a hangot. Volt a nappalok, csak én nem értem, hogy elalszom, hogy ebben szembe jutsz, bár ne jutnál. Látta le tegnap, hogy jutnál. Köszönjük! Engedem, hogy engedem, hogy engedem. Szállok, kifelé velem, mondod, hogy engedem. Úgy látom, hogy mindenkinek jár a pont. Oh!
Nem meg át a szület. Na baj lesz, tudottam. Dobos! Ott a tévé, megint! Ott a tévé!
Köszönöm, hogy megtaláltad!